farkacsul hajtogatta. Nem létező dolgok műveléséből csak kár háromolhatik, mert mi magunk a létező világban élünk. Sokat gondolkoztam, hogy példát mondjak olyan szórakozásra, amit a kazoo szempontjából sem kifogásolhat. Végre a sakkjátékot említettem meg, mint a lélek ártatlan szórakozását, amiből igazán senkire sem háromolhatik kár. Lerajzoltam a mezőnyt, majd apró papírszeletekre a figurákat, és elmagyaráztam a játékszabályokat, ami, mondhatom, súlyos feladat volt. Soha ilyen nehézfejű tanítványom nem volt. Mikor 5-ször elmagyaráztam, 6-szor újra azt kérdezte, de mi a cél? Az ellenfél királyát kiütni, mondtam, és újra kezdtem magyarázni. Végre hosszas válvonogatással beleegyezett egy partiba. Kiléptem egy paraszttal, és intettem, hogy lépjen, mire megfogta királyomat, kitette a tábla mellé, és kérdőn nézett rám. És most mi az értelme? kérdezte bambán. Bosszúsan visszatettem a figurát. Az nem megy ilyen egyszerűen. Látod, hogy megy. De be kell tartani a szabályokat. Így persze, hogy nincs értelme. Ha szabályosan lejátszod, meglátod, hogy lesz értelme. Nagy nehezen lejátszottuk. Persze, megvertem. És most? kérdezte. Most én vagyok a győztes. Az mi? Megnyertem a játszmát. Hosszan gondolkodott, látszott, hogy még mindig nem érti. És az mi? Bökte ki végül. Hogy én győztem. Ti egyik szóval magyarázzátok a másikat, amire úgy látszik azért van szükségetek, mert egyiknek sincs köze a valósághoz. Mindkettőt magatok faragtátok, anélkül, hogy egyiknek is volna tartalma. Képtelen volt megérteni, hogy az ő szavai szerint miért csináltuk a semmit ilyen hosszan és körmönfontan, aminek akkor sem lett volna értelme, ha mindjárt az elején kiütöm a királyát, és azt a következtetést vonta le, hogy valószínűleg egész életünk és közéletünk is abból áll, hogy a semmit komplikáljuk, hogy képzelt bálványok irányítják cselekvéseinket, márpedig ha a semmit valóságként értékeljük, ebből csak nyomor, viszály és kazi dolgok halmozódása származhatik, ami úgy látszik, mind annak a betegségnek következménye, amit én léleknek és érzelemnek nevezek, és ami bennünket elvon az alkotástól. Bántott ez a fitymáló hang, és ellene vetettem, hogy éppen a lélek az alkotások szülője. Ez az, ami szárnyal, ami felemeli az embert a szürke földről, és alkotásokra bírja.